Kellemes szép délutánt kívánok mindenkinek, akkor, mint a jó pedagógusok. Most itt vagyunk 1 perccel a kezdés előtt, illetve most már pontosan 3 óra. Ez az Andrew City Life-nak a következő Twitch-e, és akkor most már úgy tűnik, hogy végre nem dolgozom péntekenként. Az más kérdés, hogy most szombaton éppen igen, de mivel ez a péntek felszabadult, akkor innentől kezdve mindig péntek 3 órakor lesz egy-egy Twitch adás, és úgy gondoltam, hogy akkor 3 játékot pörgetnénk egyszerre, lehetne akár csak egyet is, de most úgy voltam, hogy legyen egy kicsit változatos. Múlt héten már volt a Surviving Mars nevezetű Marskolónia építős játék, ezt meg is találhatjátok az Andrew City Life YouTube oldalán. Akkor lesz még egy meglepetés tartalom, ez majd jövő héten lesz, amit majd megálmodok, és akkor most megint StarCraft. És hogy miért megint StarCraft? Azért megint StarCraft, mert hogy az első nagyon korai adás, ami StarCraftos volt, azt szépen a Twitch egy pár nap után levette az oldalról. Én azt hittem, hogy 14 napot lehet megtartani ezeket a tartalmakat, aztán kiderült, hogy ilyen korai szakaszban még csak 7 nap, úgyhogy mire föleszméltem volna, hogy letöltsem az oldalra, addigra ennek már nyoma veszett, semmi baj, kezdünk akkor most egy új StarCraftot, de akkor most nem a protoszokkal, hanem a terranokkal megyünk neki a kampánynak. És amit még akartam, míg betölt a játék, hogy arra gondoltam, hogy most minden alkalommal, hogy egy kis játék is legyen a dologban, hogy egy-egy tarókártyát fogunk húzni az adott Twitchre, hogy milyen lesz annak a hangulata. Úgyhogy akik ismernek, esetleg személyesen, azok tudják, hogy azért úgy benne vagyok egy picit, nem annyira nagyon, de egy picit a ezoterikus dolgokba, és egy picikét mondjuk azt, hogy értek is hozzá, mindjárt levesszük a hangot, mert én már megsüketülök. Még hozzá, ez mondjuk így 31%-on volt, de akkor legyen ez így 15 és 22, és nekem még ez is hangos. Aztán majd úgyis jelzitek, hogyha valami nem kóser. Jó, szerintem ez a 15-15, ez már jó lesz. És akkor így szépen nézzük azt, hogy hogyan fogunk játszani. Szóval arra gondoltam, hogy egy tarókártyát húzunk arra, hogy milyen lesz az egész Twitchnek a hangulata, és akkor voilà, 22 labból, ez pedig a mérték, a 14-es. Ez azt jelenti, hogy egy jó kiegyensúlyozott Twitch lesz a mai játék. Végeredményben mondjuk a terranoknak az első pár pályáját fogom lejátszani, szóval ezt nem hiszem, hogy olyan iszonyatos nagy kihívás lesz, de majd meglátjuk, hogy hogyan fog ez alakulni. És akkor ezt én ide teszem, és akkor ez a mértéklapja, a 14-es vezessen bennünket a mai Twitch során. Egyébként is akarok majd a csatornán olyan tartalmakat, amik egy kicsikét az asztrológiához is kapcsolódnak, de természetesen a gameplayhez is. Szóval ilyen hibrid tartalmakat, hogy egy kicsikét a StarCraft világához is kapcsolódjunk. Jó, nézzük akkor. Tehát, akkor Wings of Liberty, és akkor szerintem, én már 2 játékot lejátszottam ezzel, én szerintem akkor kezdjük előről a játékot. És akkor Twitchnél úgy szoktam, hogy átpörgetem a különböző intrókat, hogy tényleg csak a játékra tudjunk koncentrálni. És ezzel kapcsolatosan még el akarom mondani, hogy ugye a StarCraft 2 az igazából most már igazi nosztalgia tartalomnak mondható, mert ugye 2010-ben jött ki az első,
része, a Wings of the Liberty. Viszont 2015-ig húzódott el ez a történet, mert a különböző részeket fokozatosan adták ki. Tehát az utolsó a Protoss kampány volt 2015-ben. Na akkor Jim Raynor. Úgyhogy nekem is ez egy kicsikét nosztalgia lesz. Azt hiszem, hogy ezt a Terran kampányt talán kétszer játszottam végig, de ez sem ma volt. Úgyhogy nézzük, hogy miből tudunk a mai alkalommal főzni. Nyilván az első rész az még csak egy kis ismerkedés a játékkal. Egyébként kíváncsi vagyok, hogy a Twitch-elők közül vajon hányan játszanak Starcraftot, úgyhogy ezt is nyugodtan írjátok meg. Mármint a Twitch nézők közül. Én megőrülök ezzel a hanggal. Miért vagy te ilyen hangos, te? Na, így már szerintem, így már jó lesz. Szóval, akik nézik a Twitch-et, kíváncsi vagyok, hogy játszotok-e Starcraftot, és vajon mit játszotok a Starcraftból, a kampányjátékot, a co-op meccset, vagy esetleg multisztok. Én egyébként még a co-op meccseket nagyon szeretem, csak most, na úgy tűnik ember-embernek farkasa. Gyerünk, csapjátok őket szét. Szóval a co-op meccseket nagyon szeretem, csak annak nem tudom, hogy mi a jogi vonzata, hogy fölvegyek egy co-op meccset olyannal, akit adott esetben nem is ismerek, szóval, hogy így ebben az esetben inkább maradtam a kampány játéknál. A multi az nem annyira az én világom, de ez a co-op meccses történet, ez igen. Na szóval az a lényeg, hogy itt a Dominion ellen vagyunk, tehát ember-ember ellen van. Ugye nyilván az embereknek a legnagyobb ellenfelük a zergek, de ahhoz előbb azért itt meg kell mutatni, hogy ki a Jani, illetve ki az Alfahím. Ez most mondjuk még ebben a helyzetben nem annyira nagyon nehéz. Egyébként pont a terranokat lesz egy olyan videó, ami a különböző asztrológiai jegyeket fogja majd tárgyalni, pontosabban egy-egy asztrológiai jegyet, na segítsünk nekik, a játékoknak a tükrébe, és pont azt mondtam, hogy talán a Kosnak a jegyéhez a Starcraft 2 és a terranok illeszkednek leginkább. Azt kell, hogy mondjam, hogy a Starcraftban, a Starcraft világában igazából nincsen olyan, hogy valaki teljesen jó legyen, mert a terranok sem teljesen jók, de talán ők állnak ehhez a legközelebb. Viszont vannak abszolút gonoszak, az abszolút gonoszokat én a zergeknek gondolnám, akik szerintem egyébként a Skorpió analógiát testesítik meg. Na, itt érdemes is volt bemenni, mert akkor még szét tudunk lőni egy ilyen holoképet. Aztán mindenki gondol valakit a kép helyébe, akit szeretne. Nem feltétlenül csak a Dominiont. Na, itt mondjuk elég sokan vannak. Ez azért eléggé melegpitének tűnik, de majd mindjárt meglátjuk. Hát igen. Szóval ezek nem éppen arról híresek, hogy finomkodnának. Na gyerünk. De én sem, gyerekek. Itt ez a torony egy kicsit problémás. Nem baj. Ez itt szépen kilőttük. Ti nem tudnátok hozzám csatlakozni, olyan jó lenne.
adnék nektek fegyvert, mindjárt többen lennénk. Szépen még szétlövünk. Itt egy-két holoképet. Aha! És akkor ők segítségünkre sietnek úgy, hogy ezt a lángcsóvát lövik. Hát régen volt már, amikor én ezt játszottam, ez kétségtelen. És akkor még ezt is itt le lehet lövöldözni. Igen. Na gyertek, madárkáim, jó van. Ennek is annyi. Most meg kéne keresni még azt a 4. vagy 6. holo valamit, de aztán lehet, hogy ezek már szét fogják lőni addigra. Na, hol a 6. holokép? Hát... Most elmegyek holoképet vadászni. És most fogalmam sincs, hol a 6. holokép. Közben ők viszont szépen meg fogják oldani ezt a dolgot. Hát... Nem teljes siker, de azért something. Na jó, ez még csak egy nagyon rövid volt. Nézzünk egy következőt. De úgy tűnik, hogy egyébként az achievementeket meg sikerült teljesíteni. Menjünk is tovább. Itt van Sarah, ugye, aki aztán egyébként meg Sarah Kerriganné változott. Úgy tűnik, hogy a StarCraft, a Sarah Kerrigan ugye a zergeknek a vezetője, a zergeknek a nagyasszonya, már amennyiben még a nőiességét így nyomokban megőrizte azok után, hogy zergé változott, illetve a zergeknek a főnökévé. Úgy tűnik egyébként ezek az átváltozások nagyon működnek a Warcraft-Starcraft világába, hiszen például a Warcraft esetében World of Warcraft 3-ban Arthasnak az átváltozására, vagy a csatornán egyébként bemutatott Warcraft 2 esetében arra, hogy megfertőzték az orkokat a lángoló légiónak a vérével, illetve az élőhalottak vérével. Na, akkor vajon itt mi fog történni, bár nem hiszem, hogy Jim Raynorral bármi probléma lenne, úgyhogy pörgessük is tovább. És akkor nézzük a következőt. Ki kéne termelni a Xelnagáknak a artifakt, emlékmű, artifakt, maradjunk ennél az emlékműnél vagy kincsnél. Össze kell gyűjteni meghatározott mennyiségű kreditet, nyilvánvalóan nem minden külső behatástól függetlenül, majd már nem is emlékszem rá, hogy itt vajon terranok vagy zergek voltak-e ellenünk, de nagy valószínűséggel, hogy inkább a zergek, a xelnagákból származnak a protoszok egyébként, meg a zergek is részben, tehát ez eléggé egy család, csak aztán eléggé nagy ellenségek lettek. Oké, akkor termeljük a minerallakat, és akkor úgy tűnik, hogy még mindig az a feladat, hogy szét kell csapni a Dominionnek a bázisát. És úgy látom, hogy talán lesznek majd talán új egységek is már. A Starcraftot egyébként azért meg kell mondanom, hogy én egyfajta műkedvelőként játszom, tehát semmiképpen sem
mondanám azt, hogy annyira gyorsak a reflexeim, hogy valami nagyobb csatába belemennék, de egészen szeretem, tehát annak idején mondjuk én stratégiával is kezdtem, most független attól, hogy utána elmentem a városépítő irányába, de azért azt tudni kell, például a 90-es évekről, hogy akkor azért még inkább stratégia volt. Tehát a városépítő az egyedül a SimCity volt, a gazdasági szimuláció meg még kevesebb, bár akkor ezek a simek uralták a gazdasági szimulációk világát, szóval volt egy pár, a Simcopter, Simfarm és így tovább, ezek mind-mind ilyenek voltak, viszont stratégiai játékokból 90-es években topzottunk, a StarCraft 1 maga is egy 99-es játék, 98-99-es, aztán a StarCraft 2 pedig 2010-es. Gyakorlatilag szerintem a Blizzardnak az utolsó nagy projektje. Sajnos, azt kell, hogy mondjam, hogy sajnos, hogy most már ugye a Blizzardot felvásárolta az Acquisition, az Activision, azért mondtam Acquisition, mert az Acquisition az a felvásárlás jelenti, amúgy, szóval No Man as No Man, szóval az Activision, akkor az Activision most már úgy tűnik, hogy a Microsoft vásárolta föl, vagy ez még folyamatban van, úgyhogy szegény Blizzardnak harangoztak. Hát ugyanez a kategória az E-Games is egyébként, aminek még nem harangoztak, de eléggé akkurátosan igyekszik. És ott egyébként valószínűleg tényleg egy játék okozhatta az E-Gamesnek a bukását, ez az ismert SimCity 5. Na de, termeljük akkor ezeket a jó kis mineralsöket. A StarCraft tért egyébként azért is kár, hogy nincsen StarCraft 3, mert a Blizzardnak a játékai annó nagyon sok újdonságot hoztak be ebbe a körbe, tehát például itt jelent meg, nem is a StarCraft-ban, hanem már a Warcraft 3-ban az autóvarázslás, de már itt is voltak bizonyos dolgok, amik automatizálhatóak voltak. Az nem feltétlenül itt jelent meg, hogy melyik egységet nem tudod használni, az azt hiszem talán először az Age of Empires-ben. Na apa, hárman menjetek, jó? Köszi. Mert több az nem kell. Kinézegetünk, és akkor most már van nekünk medikünk is. Medikusunk, akire vigyázni kell. Itt pedig úgy látom, hogy van egy kis Vespene gáz, meg egy kis mineral. Na hát nem is beszélve a zenéjéről a StarCraftnak. Most úgy gondolom, hogy egy picit föl lehet venni talán a hangot. Szórakozok ezzel a hanggal, de azt semmiképpen nem akarom, hogy ne hallatszon a hang, de az se, hogy azt se lehessen hallani, amit én mondok. Szóval ez most így egy érdekes helyzet. Na, csapassuk azt a Supply Depot-t. Egyébként, hogyha valaki benne lenne olyan Twitch-ben, ami Coop match, akkor csak szóljon, és örömmel vállalkozom rá, mert a Coop matchek szerintem nagyon érdekesek. Akkor Coop matcheltem én utoljára, amikor volt a vírus, a Covid, ami most jelen esetben nem a kovászos uborkát jelenti. Szóval akkor, amikor itthon voltunk, és volt, hogy fél napot dolgoztam, akkor utána esténként, mivel úgyse lehetett sehova sem menni, akkor jól jött az, hogy lehetett Coop matchelni. Na, még te építsél egyet. És akkor mi meg elindulunk szerintem. Ne szórakozzunk. Csak úgy belemenősen, kos módjára. Úgyis a kos jegye következik most. Ez le van szakadva. Mint mögöttem a szekrény. Aha, szóval
fenyegetik nekünk a leendő szövetségeseinket, de úgy tűnik, hogy hatékonyan sikerült ezt megoldani. És akkor itt még van egy kis ásványkincs. Jó, szerintem én ezekkel megindulok, ezek meg ott maradnak bázist védeni. Egyébként elég hasonló szerintem a Warcrafthoz a felépítés. Már az, hogy itt is inkább az a fontos, hogy ilyen gyorsan, belemenősen, nem teketóriázva, hanem tolni a dolgokat. Na, bad guys. Bad boys, what you wanna do? Ó, na, ezeket nem szeressük. De most sokan vagytok. Mert ezek szépen flambírozzák az egységeimet. Ezeket meg még kevésbé szeretjük, de most nem lesz más. Hát, van benne valaki? Na, pont ameddiket sikerült kinyírni. Nem baj, anyukám, akkor te most ágyútöltelék voltál. Így jártál. Na, menjünk tovább. Kérdés, hogy elegen leszünk-e. De második pálya, úgyhogy elegen kell, hogy legyünk. A Hellion gyorsan. Meg a többit is. Igen. A Supply Depot pedig azért, hogy szépen kiéheztessük, ne tudjon nekem több egységet gyártani. Látom, nem lesz ez egy akkora nagy történet. Azért van még egy-két Hellion. Azt hiszem, hogy itt gyártja a Hellionokat. Aha. Úgyhogy szépen múlt időbe tesszük. Volt egy rossz napod. Az volt az utolsó. Ropognak a fegyverek. Tőlnek az épületek. Kis bemelegítés a keményebb dolgok előtt. Arra jöttem rá, hogy lehet kéne venni egy kényelmesebb széket. Ez elvileg egy gamer szék, és már a harmadik, de valahogy mégsem mondanám, hogy annyira kényelmes. Na mindegy. A hanyagtartást kéne elkerülni. Meg szerintem egy ilyen fölhúzás. Így. Kb. Ne feltétlenül. Úgy látszak, hogy nem kell. Na jó. Akkor ezt is sikeresen teljesítettük. És akkor mindjárt kiderül, hogy a daru az mit fog fölhúzni. A Xelnagáknak a titkos kincsét, artifaktjét. Jó, ehhez a hard mission kellett volna 9 perc, 20 másodperc. Ezek még jó rövidek az elején. Azt hiszem, talán a negyedik pályától kezdve kezd nehezebb lenni, és akkor most van 45 000 kredit, amit el lehet költeni. Itt van spending credits. Még hozzá lehet menni az Armory-ba. Na most ez egy nagyon jó kérdés, hogy ez hol van. Zenegép. Tychus. Jó, most a kincsekről annyira nem érdekel, hogy beszélgessünk. De azért ez a Tychus egy sajátos egy.
Na, hol van itt az Armory? Eskü meg volt valahol. Nem megyek ide a missionre. Igen. Addig kell kitartani, ameddig ki nem termeljük az összes nyersanyagot. Egyébként ebben a Starcraft világában szerintem kb. Mindenki ilyen melankólikus. Minimum. Na, most már zergek ellen leszünk. Az már izgalmasabb. Na, csodálatos kis pórák, ahogy itt leesnek. Viszont kapni fogunk bunkereket, ami jó lesz nekünk. Mert ide majd be lehet őket kvartélyozni. És akkor ez így egyszerűbben fog menni. Aztán majd valahogyan ezt az Armoryt, a fegyvertárat is meg kéne találni. És annyira régen játszottam már, hogy most még eskü nincsen meg, de majd megoldom. Talán most már még nem fog kelleni. Oké. 20 percig kell kitartani. Ezeket általában azért nem szoktuk szeretni, ezeket, mert ilyenkor annyian jönnek, mint a rohadás. Viszont már lehet felfejleszteni a fegyverzetet, és ide is lehet őket besorolni. Aztán majd úgyis meglátjuk, hogy miből tudunk főzni, hogyan tudjuk ezt letolni. Na, és itt még vannak is. Na, akkor tegyetek ide egy kis kirándulást. Bár nekem van egy olyan érzésem, hogy valószínűleg, hogy a föld alatt fognak várni valahol zergek. Legalábbis erre emlékszek. Még a régi emlékekből. Szóval az a lényeg, hogy itt ki kell termelni mindent, illetve meg kell... Aha! Ó! A fene egye meg? Pedig tudtam. És már jönnek is. És már jönnek is. Jó, ez itten még nem lesz probléma, mert ezeket még el fogják intézni. Viszont ugye a zergek arra fognak rámenni, hogy számbeli fölényük van, és baromi kellemetlen tud ám lenni ez, mert egyszerűen ezek tényleg addig mennek, amíg le nem nyomnak. Hát körülbelül olyanok, mint a ruszkik egyébként. Oké, reparálás. És akkor még egy bunkert ide már lehet is tolni. Csak az a baj, hogy még kevés a pénzünk, úgyhogy jöhet több. Viszont ezt begyűjtötték, ha más nem. Aha, itt vannak a rebellisek, akkor őket majd egy nagyobb különítménnyel meg kéne szerezni. Vagy hát esetleg azt is meg lehet próbálni, csak valahol tuti, hogy lesznek itt zergek a földben. Aha, már ott is van. Jó. Nem baj, ez sikerült. Nem a legjobb történet, de legalább sikerült.
És nagyon fontos lenne följavítani a páncélzatukat. Tudod mit, gyerekek? Itt kezdjétek el közben javítani. Bosszantsuk egy kicsit az ergeket. Na már Hydralisk is jön. Ti jöhettek ide be. És idióta. Plács. Varga Béles. Na. Egy elég nekem, hogyha ott gyógyít, jöhet még egy vészpengázos. Itt már van. Most az a kérdés, hogy hol van a többi. Ahhoz föl kéne deríteni egy picit. Ó, és még Mutalisk is. A drágasságaim. Zergeknek a légi egysége. Mondjuk a tornyok ellen nem olyan sokat ér. De azért akkor javítsuk fel a tornyot is. Van valami újdonság, amit lehet építeni? Úgy látom, hogy nem csak a missile turret. És talán kéne akkor egy medic is, de ahhoz meg laboratórium kell. Ez a technológiai laboratórium, jó, azt csapatjuk. És akkor amint kész a supply depot, indulhat újra a termelés. Megint egy... És hogyha építek egy ilyet, akkor onnantól kezdve egyszerre 2 egységet is tudunk gyártani. Pár medikus. Ti pedig gyertek ide. Fölfegyverezzük a legénységet, illetve a katonaságot. Jó, ez most egy kicsit hatékonyabban fog menni. Jó, hát hogyha ennyien vannak, akkor persze nem annyira nehéz a dolog. És akkor itt van ez a másik. Aha. Itt van ez a másik. Jó, akkor ide kell kivezényelni az emberkéket. Utána megépítjük ezt a reaktort. És utána lehet, hogy megindulunk. Jó, kockáztassunk egyet. Itt lesznek zergek, de ezeket itt be kéne húzni, méghozzá minél hamarabb. Itt megépül a reaktor. Te mész vissza. Majdnem azt mondtam, hogy fát vágni. Bam. Oh, ezt nem hiszem el. Na jó, ez egy rossz kör volt. Ez egy nagyon rossz kör volt. Ó, még ezeket is meg fogják enni. Na jó. Hát ez annyi. Meg egy Bambi. Na jó. Igen. Ilyenkor próbál az ember nem káromkodni a saját hülyessége miatt. Ez... Basszus, ez nagyobb kudarc volt, mint az ukrán ellentámadás. Ez... Sajnos. Na jó. Fegyverezzük föl őket. De akkor valószínűleg, hogy van még egy, akiket be lehet húzni. 12 perc maradt hátra. És javítgasd itt bőszen a dolgokat.
Még egy bunker ide kelleni fog, sőt, szerintem még egy. És jöhet, aha. Hogy... Vivid critical. De gyertek csak ide, közelebb. Medikus anyu is pakolgassa magát, jó. Ez okés. Egyetlen egy probléma van, a terranoknak az épületei, hogyha ennyire megsérülnek, akkor utána leégnek a pitlibe. Úgyhogy akkor szépen tessék ezt följavítgatni. Hú. Még egy bunker. Még egy bunker. Not enough minerals. Talán Vespén gázból kevesebb kell, mert az most nekünk még nem annyira kell. Föltöltöm ezt is, és onnantól kezdve már 3 ilyen bunker várja a zergeket, sok szeretettel. Aha. Ebből adódóan, amikor így kigyulladnak ezek a piros fények, akkor már lehet is látni, hogy problémák lesznek. És jött még egy bunker. Not enough minerals. És most se mineral, se supply depot. Akkor először jöhet egy minerals. 10 perc telt el. Eddig csak lightosan támadtak, ami most jön, az szerintem rosszabb lesz. Kiindulva a Warcraft-Starcraftnak a logikájából. Még egy supply depot. Illetve ebből majd mehet 2 is. Na már itt jön a masszív, ezért nem baj. Rásegítünk egy kicsit. Szépen legyet. Aha, de jönnek még. Meg persze miért is ne. Semberi csali. Na várjál. Na most akkor most megpróbáljuk ezekkel, de most akkor nagyon odafigyelve. Az a baj, hogy itt lesznek a föld alatt. Aha, ahol van-e. Jó. Ezt viszont most sikerült. Ezt még csapjátok szét, köszi. Jó, ez most sikerült. És akkor most visszamegyünk. Ide. Most nem voltak annyian, viszont itt van közelben egy jó kis zergbázis. Hát kinek jó? Hát nekem nem, de az attól még itt van. Még egy supply depot, meg még egy. Aha, már 2 hidralisk. Jó, mondjuk a hidralisk az nem olyan nagy történet. Általában, ha én hidraliszkel nyomolok, akkor én 9-10-et szoktam, vagy ilyen 15-öt egyszerre, hogy így szétfröcsköljék a savval az ellent. De hát most nem a hidraliszkekkel vagyok. Ez megvan. Jöhet még egy. Medikusból szerintem elég lesz ennyi. Egészségügyi dolgozó. És 7 perc maradt hátra, bő 7 perc. Gyere ide be.
Valahogy éreztem, hogy kell még egy mizöltárretet tolni. És úgy tűnik, hogy ezt a küldetést már nem fogjuk tudni teljesíteni, már a bónusz küldetést. Hát van ez így, ki tud ám jönni az ember a gyakorlatból. Itt mondjuk még lennének minerallak, de ebből a métejből már az is látszik, hogy az ergek is nagyon közel vannak. Ráadásul bázissal. Nem baj, most már feeling strong. Na, az anyátok. Gyerünk, csapjátok szét őket! Úgy, nagyon jó. Ezt imádom, amikor így szépen fölörlődnek. Ezek a túlméretezett rovarok. Nos. És még jöhet 2 medikus. Not enough minerals. Folyamatosan maxon pörög a termelés. Nem tudják olyan gyorsan gyártani. Nem tudják olyan gyorsan kitermelni a minerallaket, mint amennyire nekem kell. Na tudod, mit te maradjál inkább itt, mert aha, már jönnek is. 5 percünk marad hátra. Különítmény ide. Így, hogyha szépen be lehet őket csalogatni, az jó. Viszont most már ilyen jó ütemesen sikerült. Jön egy következő hullám. Olyanok ők, mint a vírus, hullámokba támadnak. És akkor most már Enough minerals. csak igazából az a lényeg, hogy minél többet termeljünk. Minél több egységet gyártsunk le. Még egy supply depot. Sok szeretettel. És a végén szerintem úgyis kétfelől fognak támadni, sőt, kiindulva az ilyen pályáknak a logikájából könnyen lehet, hogy kétfelől és még mutaliszkes támadás is várható. Na jó, akkor Additional supply depots required. akkor szépen, de ne ide, bár nem, jó az itt is. Olyan körülbelül így ide kéne. Tehát úgy, hogy lehetőleg azért ne hátráltassuk, amikor ők itt ki akarnak vonulni, vagy emberi csalit akarnak játszani. Az egyébként egy gyakran előforduló hibám, amikor úgy építem az épületeket, hogy gátolják, akadályozzák egymást. Az ember azért nyilván tanul folyamatosan, általában a jó kis kudarcaiból, amik annyira nem jók. Mert úgy kb. Egy egész estét el tud rontani, hogyha veszítek a játékba. Én nem szeretek veszíteni, tehát valamiben azt mondom, hogy jó, hát oké, hát most ha, mit tudom én, olyan játékról van szó, amihez nem az, hogy nem értek, de hogy egyáltalán nem vagyok benne jó, mit tudom én, mondjuk kosárlabda, akkor hát jó van, hát akkor veszítek, tehát akkor nem. De általában mondjuk, amiben még ebben sem mondom, hogy olyan nagyon jó lennék, de mondjuk nem szeretnék benne veszíteni. Tehát így ezért mondjuk, hogy bár
Egyébként mondjuk szerintem egy ilyen RTS-ben mondjuk egy vereség az simán benne van, mert hogy ezek általában rövid játékok, tehát nem annyira hosszúak. Az, amikor mondjuk egy tropikót veszít el az ember, mondjuk 2 órányi játék után, és mondjuk még el se volt mentve a játék, na az már baromi idegesítő tud lenni. Aha. Jó, több fronton zajlanak az események. Ja persze, mert már alig 2 perc van. Ha! Na de Marika, ezt meg fogod szívni. Ó, jó van. Kis hangyák. Óriás hangyák, de onnét is jönnek. Jó, vissza. Hát, majd valahogy tartani fogják magukat. Igazából megosztjuk. 1-2 medikus is. De úgy látszik, hogy miután ezzel a 2-vel tudnak operálni, ezért ez nem annyira nagy probléma most. Tehát tényleg, gyakorlatilag ez egy daráló nekik. Viszont eléggé sokan jönnek, tehát ettől függetlenül 1 perc alatt vagyunk. Ja, és hát ilyenkor már folyamatosan, tehát ilyenkor már szünet nélkül küldik az áldást, tehát ilyenkor már igazából csak a mérték a kérdéses. Gyere vissza. Még egy kis mutalész, úgy, de szerencsére a bunkerek ezek ellen is hatásosak. Fél perc. Gyerünk gyerekek. Terran bácsik. Ó, jó, szépen. Az is ott szépen szét van lőve. Szét van lövetve ékes magyarsággal. És akkor visszaszámlálás 9, 8, 7, 6. És így ennyike sikerült megnyerni. Ez meg sokkal látványosabb része, hogy a Niduscannaleket szépen szétlövi a felmentő sereg. És akkor így úgy tűnik, hogy sikeresen. Végre egy úriember a StarCraftban, aki nem melankólikus. Nem ez a búval bélelt. Jó, hát achievementeket teljesítettük, de mondjuk megint nem sikerült a küldetést teljesíteni, a plusz küldetést. A kötelezőt hoztuk. Nézzünk még egy 4-es pályát. Marsara kolóniába. Látogatunk. Azért azt elgondoltam, de mindjárt mondom. Damn, Jimmy, you've been holding out on me. Cutting it pretty close there, Matt. Never left you hanging before, sir. Fair enough. Just get us the hell out of here. All batteries, concentrate forward firepower. Spin up drives 2 and 6. All hands brace for warp jump on my mark. Mark. Hoppá! Ott az idő. Ugrás. Térugrás. Leginkább. What the hell happened? We ain't seen the Zerg in years. Why attack Marsara now? It's not just Marsara. You need to see this. Zerg Swarm launched a full-scale attack. Devastation spread throughout all Outer Rim planets. Sustained heavy losses. És azt látjuk, hogy a zergek már kb. Mindenhova Minutes ago, és the betörtek. Zerg Dominion Military Research Facility. Sweet Mother Sweet Mother and Mercy. and Mercy. The Queen of Blades is in fact leading the swarm. Sarah Kerrigan személyesen
Jim Raynor egykori nagy szerelme. Gondolom ezzel nem spoilerezem el a történetet. We always knew she'd be back. But what's she after? Azt hiszem szegényre rá fog férni egy dupla whisky. She's come to finish the job. Szigorúan kóla nélkül. Szóval arra gondoltam, ha ma lenne egy StarCraft 3, az a mai grafikával az milyen látványos lehetne. De hát nem tudom, hogy ez lesz egyáltalán. Ez egy nagyon jó kérdés. No telling what the Zerg will throw against us this time. Sir, we need to make sure our hardware and munitions are up to the challenge. Yeah, I'll check in with Swan down the armory. Knowing him, he's already got upgrades for us. I hate to ask, sir, but is there a Jimnek az alkarja még vastagabb, mint a felkarja. No, akkor itt az armory, végre. Akkor az előbbi csak én nem találtam meg, és akkor fejleszgessük a dolgokat. Még hozzá itt lehet, igen, fejleszteni. Van 100 000 kreditünk, és akkor ezt lehet elkölteni. Ez mondjuk nekem tetszik, 40 000 kreditért, és rögtön meg is mutatja a játék, ez egyébként halálljó volt annak idején, hogy egyel nagyobb hatótávolságot kap a bunker, hogyha pedig itt nézzük, a másikat akkor még megmutatom, ez pedig 2-vel fogja megnövelni a bunkerbe berakható emberek számát. Ez lehet, és akkor itt nézzük a többit, ez annyira nem jó, meg kétélű ez a Steampax, hogy a marinák kapnak 10 sebzést, viszont 50%-kal többet fognak, 50%-kal gyorsabban fognak mozogni, és annyival is gyorsabban tüzelni. Ez megnöveli a marinoknak az életét 10-zel, ez pedig a medikeknél jelenti azt, hogy nem kell többet építeni hozzá ilyen toldaléképületet, hogy tudjunk mediket előhívni. Ezek meg gyorsabban gyógyítanák az egységeket. Jó, szerintem így első körben ez, és ezek közül pedig ez. És akkor így minden kreditünket el is költöttük. Innentől kezdve akkor 10-zel nagyobb az élet ereje az alapkatonáknak, illetve egyel messzebbre tudnak tüzelni a bunkerek. Nézzünk meg még egy pályát. What's our general status, man? We picked up a distress call from the planet Agria. There's a colony there under attack. És akkor most ki is lehet választani, hogy melyik legyen, vagy az Agria, amikor evakuálni kell egy ilyen Agria kolóniát, vagy a Monolit. Én szerintem annó az Agriát csináltam meg, úgyhogy akkor most legyen ez a Monlit. Nem is Monolit, Monlit. És akkor ez azt jelenti, hogy protoszok ellen leszünk, semmi baj nincsen ezzel. Bár a protoszok a kedvenceim, tehát a személyes kedvencek. Warning. Multiple Zerg biosignatures detected. De úgy tűnik, hogy minthogyha itt a zergek is beleszólnának ebbe a balhéba. No idea, but you can bet they're headed straight for our shrine. Yeah, that show complicates things. We can't fight two armies. És akkor itt megint a Xelnagáknak a kincsével lesz némi dolgunk. Smash and grab. A grab az megragadni, a smash pedig... De csak ilyenkor felejtem el, hogy mit jelent, persze. Nem összetörni, de valamilyen összenyomorgatni. Na jó, kezdjünk neki. Ez lenne a feladat, hogy akkor ide eljutni. Igen, ahogy emlékszek, nem ezt a pályát csináltam meg annó. Zerg severely outnumber the Protoss forces. It is likely the Protoss will fall shortly. Well, here's the plan. Then we've got to get that artifact before the Zerg overrun the whole place. Viszont akkor, ez megint időre fog menni.
az időre menő játékokat szeretem a legkevésbé. Mert én nem vagyok egy gyors mozgású. Warning. Protoss stalkers are gathering at our perimeter. Szép, Incoming transmission. hogy már jönnek is. I got something new for you, cowboy. Marauders. The latest Aha, big bada boom. igen, és akkor most megkapjuk ezeket a maraudereket, amik arra lesznek jók, hogy hatékonyan szétcsapjuk vele a stalkereket. Na, és szerintem az az egésznek a lényege, hogy az zergek is elindulnak, én is elindulok, és én érjek oda elsőnek. Jó. Oké. Szóval ezek a marauderek, ezek hatékonyak tudnak lenni a Protoss dolgokkal kapcsolatosan, illetve minden ilyennel kapcsolatosan. Na most ezek már ezzel kevésbé hatékonyak. Gyere vissza! Köszi. Ez is egy rohanós pálya lesz, már látom. Supply depot. Itt meg mediket tudunk tolinkázni. És akkor itt szépen jönnek a zergek, és az a lényeg, hogy mi érjünk oda elsőnek, és lehetőleg úgy, hogy közben szétcsapjuk a protoszokat is. Na most szerintem ezt itt kéne. Azért, mert hogyha ezt kilőjük, csak még előbb egy kis házi feladat. Ha ezt itt kilőjük, akkor megvakulnak a tornyok. Ez be is jött. Biztonság kedvéért még akkor csapjad szét. Egyébként úgy látom, mintha nekünk kisebb utat kéne megtenni, mint az zergeknek, de ez lehet csalóka. És ráadásul szerintem azért itt nem árt hagyni valami bázisvédelmet. Not enough minerals. Standing by. Jó, ti itt maradtok. Te menjél mineralt gyűjtögetni. Ennek ennyi. Na most... ezt nem is tudom, hogy itt micsoda. Aha. Ma meg is jelent ez a stázis valami. Nem baj. De! Gyere vissza! Jó. Ezt itt. Ezt itt apuka. Warning. Incoming Zerg attack wave detected. Igen? Hát annak nem örülök. Jó, ez ott megvakult. Igen. Jó, ez nem volt olyan nagyon komoly. Aha, tehát hogy akkor minket nem a protoszok fognak támadni, hanem majd ezek a... És itt van még egy protosz relikvia, na hát ezt hogy fogjuk? Az majd egy jó kérdés lesz. Szóval úgy láttam, hogy viszonylag ráérünk. Messze. Ezek ilyen stázismezőt tudnak készíteni, ami nem annyira jó. 2 bunkert ide tolok, csak a biztonság kedvéért. Meg minél több marint is. Szerintem ez lesz a megoldás, hogy egy ilyen kis különítménnyel neki menni. Itt is tudtam, hogy lesz valami, hát nem baj. Szerintem most talán ez gyorsabban meg lesz. Egy szétesett, de azt pótoljuk. Azt pótoljuk. Megvan már bunkerem? Király.
mehettek is befele. És egy másodlagos barrak szerintem az jó jöhetne. Akár. Not enough mineral. Meg még több. Hogy hívják ezt? SCV. Jó. Ó. Ez milyen kis helyes, hát relatív. Jó. Ez is szétesik. És ennyi. És közben pedig ott azért zergek Additional supply depots eléggé required. terjeszkednek. Na, szóval az lenne valahogyan a feladat, hogy ide kéne eljutni. Vannak egyébként olyan fajok a Starcraft világában, akik ilyen rakétás emberek, csak azok nem a terranok között vannak, pontosabban nem ezek között, a terranok között. Kikémlelek, hogy itt mi van. Picit hát, ha látszik jobban. Tudod, itt elküldek fedete. Aha. Szóval az a lényeg, hogy itt van a zergeknek a bázisa, és akkor ezt kéne itten megakadályozni. Hogy ide eljusson. Úgy csak ilyen puhatolózó ütésekkel jönnek, de szerintem majd lesz ez rosszabb is. Aha. Aha. Jó. Egyébként elég közel vagyunk a Xel'Naga artefakthoz, és itt még azért viszont ők elég jól tartják magukat. Akkor lehet, hogy még ide teszünk egy kirándulást. Valószínűleg, hogy a 3-as számú relikvia az itt van, a 4-es számú relikvia pedig akkor itt lesz. És még SCV-t. Additional supply depots required. És már megint Additional Supply Depot. Most még a Westingázra van legkevésbé szükség. Additional supply depots. Úgyhogy menjen. Ez egyébként a halálom, hogy állandóan Supply Depot kell építeni. Tehát inkább kerülne kétszer annyiba, de... De ne lenne az, hogy állandóan ezt kell építeni. Jó, még jöhet egy-két ilyen Marauder is, amint már fölépítette a Supply Depot-t. Sőt, már most jöhet egy. Oké, hát... Na viszont azért ők eléggé nyomulnak. Közben építik a kis csúfságaikat is. Én meg szerintem tolok akkor egy másodlagos barrakot. Whatever. Azt nem tudom, egyébként tudjátok-e, de a Starcraft-tal tanítanak is. Tehát volt olyan egyetem, vagy lehet, hogy még van is olyan egyetem, ahol külön tantárgyként is választható a Starcraft. Jó, jöhet még a két. Tulajdonképpen mindenki jöhet, jó? Bekockáztatjuk, mindenki jöhet, és ezt úgyis be fogják pótolni. Meg itt amúgy is tele van rakva a bunker, úgyhogy nem lesz ebből gond. Most így ezt mondom.
És hogyha ide értetek, akkor jöhet a támadásos történet. Nem. Itt már én is pusztulok elég rendesen. Jó, de ezek a stalkerek ezekkel a marauderekkel szemben nagyon nem sokat érnek. Jó, még ez is szétmehet. És just for fun. Nem tudom egyébként, hogy mivel járok jobban, hogyha megvakítom a tornyot, vagy hogyha magát a tornyot lövöm szét, mert úgy tűnik, hogy minthogyha a pylon, ami adja az energiát, az erősebb lenne. Jobban kitartaná magát. Aha. Nesze. Most viszont már valószínű, hogy tényleg a pylont kéne... Ah! Te még itt vagy? Ez nagyon rosszul teszed. Menj vissza. Köszi. Base is under attack. Jó. Ezt mire feleszméltem, már el is múlt. No problémó. Na. Menjen a torony lefele. Oké, annyi. És úgy tűnik, hogy innét már tényleg csak karnyújtásnyira vagyunk. Add-on complete. Jó. Ennek is annyi. Itt lesz a következő Protoss relikvia. Ja, hogy te még itt vagy. Jó, ez mondjuk nem sok vizet zavar, mert ez támogató egység. Csak. Aha, és akkor még itt vannak. Viszont, hogy ilyen jól állunk, akkor még elmennék azért a 4-es számú Protoss relikviáért. Hadd végezzük már el a házi feladatot rendesen, ha már lehet. Bár lehet, hogy annyira nem is állunk jól, mert azért itt elég intenzíven jönnek ezek. Jó. Ezekkel támadunk, itt meg akkor előkészítjük a dolgokat. Hát az már neked mindegy igazából. Ezt meg ha akarom szétlövöm, ha akarom nem. Miért ne? Legyünk agresszívak. Rendben. És még ilyen engineering bait nem is építettem. Ah, most viszont most már tele vagyok pénzzel. Supply depot nincsen. Additional supply depots required. Additional supply depots required. Nesze. Jó. Még ott marad az a stázismező. Még nem szeretném, hogy vége legyen a játéknak. Még be akarom gyűjteni ezt a 4. relikviát. Szóval gyerekek, még elmegyünk portyázni. Az egészen biztos. Aha. Hát... Jó. Ez biztos, hogy tanult időbe kell tenni. Fú, ezt de utálom. Aha. Kicsit bejebb kell nyomulni. Azt hittem itt egy komplett ilyen zerg bázis lesz, illetve hát az is van. Ó. Na. A hülyeség. Megbosszulta magát.
Nem baj, így is megoldjuk. Gyertek ide. Aha, és most már erre is jönnek. Jaj, de kis aljasok vagytok. De ez már nagyon nem fog változtatni, mert enyém az artifact. Ja, amúgy meg egy kis puhatolózás. Úgyhogy ennyi. Most sikerült megszerezni. Ojaj. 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 Hát erről nem volt szó, gyerekek. Erről nem volt szó. Hát... net. De szerintem le lesz nyomva. Megvan, megvan. Hú! Na jó, sikerült ez is. És akkor szépen megszerezzük a szélnagáknak az artefaktot. Oh, hello lover. Már hiányoztál. Csak már kevésbé vagy vonzó, mint hogy ágyba bújjak veled. Aha, tehát Rock Solidot lehetett volna megszerezni, viszont 110 000. 110 000 pontot szereztünk. Ez jó. Akkor menjünk is az Armoryba fejleszgetni. És szerintem akkor tolunk még egy pályát, jó? Akkor legyen egy 5-ös a mai penzum. Kb. Ezeket a Twitch-eket olyan első körben 2 órásra szánom, aztán majd úgy is kiderül, de még nekem is bele kell szokni ebbe az egész műfajba. Az élőadás varázsába. Úgyhogy akkor a Hyperion ebédlőjében vagyunk. Guess you heard the news by now, Raynor. Looks like you're back in business. That I am, Mr. Hill. Fighting the Zerg and Dominion all at once is going to take its toll on my standing forces. Ezek a terranok, ezek ilyen nagyon pasiból vannak, tehát mindegyik kb. Úgy néz ki, mint egy alfahím. No. Lehet választani zsoldost. Vagy ez a War Pigs, vagy ez a Hammer Securities. Ez a War Pigs, ez már megvan, tehát ezt már nem kell, akkor ezt a Hammer Securities lehet. Ez 2 darab Elite Maraudert fog jelenteni. Na jó van, gyere akkor. És megnézzük, hogy még az Armoryban mit lehet fejleszteni. Mert szerintem most már a Maraudereknél is lehet. Ó, ez nagyon jó. A Marauderek tudnak területre támadni. Szerintem ezt én itt megvettem. Más most annyira nem is lehet, ami érdekes lenne. És akkor nézzünk egy 5. küldetést ma még. Agria. Ez ugye már volt egyszer, vagy Redstone. Ez nekem most jobban tetszik. Az ördög játszótere. És akkor a Reaper-t lehet megkapni. Igen, a Reaper-ök azok, akik tudnak ugrálni, tudnak leugrálni a hegyeknél. Az egy nagyon jó. Itt meg a Firebat-et lehetne megkapni. Most akkor nézzük a Reaper-öket. Legyen egy ilyen, hát ez félig meddig légiegység tulajdonképpen. Olyan értelemben, hogy mondjuk le tudja győzni az akadályokat, de nem a levegőben repül, hanem csak ugrál.
Ez a tas is nagyon... Hát ezzel se szívesen találkoznék. Nem csak nem a 8. kerület, de akármelyik kerület. Világos utcáján sem. Ohó. Igen. Ezzel játszottam annak idején. Úgy emlékszek. Ezzel játszottam annak idején, igen. Itt az lesz a feladat, hogy arra kell vigyázni, hogy időközönként a láva följön, időközönként pedig eltűnik. És amíg eltűnik, addig termeljük ki az egységeket, és amikor feljön, akkor viszont takarodjunk onnét a bázisra, mert különben ott mindenki meghal és azonnal. Az ördög játszótere. Tehát akkor az a feladat, hogy 8000 darab ilyen mineralt termeljünk ki, ami így rögtön elég soknak néz ki, és úgy tudom, hogyha építünk, akkor veszítünk is a mineralból. De hát mindenképpen kell építeni, hiszen valahogy meg kell védeni magunkat, meg még SCV is jöhet. Úgy rögtön az elején. Szóval ezek ilyen nagyon gazdag mineralbányák, de itt vigyázni kell, mert a láva az föl tud jönni, és akkor egészen egyszerűen így el fogja borítani azt a részt, amit nem fed ilyen fém palló. És itt is van a láva, és akkor szépen meg kell várni. Ez egy nagyon sajátos pálya egyébként ebből a szempontból, mert addig azért egy veszpéngázt azt tolok, mert ezt lehet anélkül is. Mert hogy ez azt fogja jelenteni, hogy addig viszont majd a zergek sem fognak tudni támadni. Azt hiszem, hogy zergek ellen leszünk. Neked kéne már valamit építeni, mondjuk egy ilyen engineering bay. Ja, és itt pedig látható a zsoldos hadsereg. Ó, apám, már azt hittem, hogy ezek zergek. De még nem. És az a feladat, hogy ezt a 8000-et kitermeljük. Szerintem ide már jöhet is egy bunker. Bár az az igazság, hogy itt a védekezésre talán annyiban kevesebbet kell majd koncentrálni, hogy itt terjeszkedni kell. Mert ugye minden olyan rész, ami nem ilyen fémpallós, ott, vagy fémpadlós, azt el fogja önteni a láva. Na itt vannak a reaperök. Be se kellett őket gyűjteni, jönnek ezek maguktól. Jó, és ők viszont tudnak föl leugrálni ezeken a... Hát ezekre a magaslatokra. Nem túlságosan erősek, viszont nagyon mozgékonyak. Yeah. Reggel konyak, este konyak, attól leszünk mozgékonyak. Na, ez a régi szakállas vicc. Mai boomer vicc is megvolt. Ez még egy jó kérdés, hogy mivel kell majd védekezni. Szerintem először termeljünk, de minél többet. És aztán meglátjuk. Egy medikus az biztos kell. És akkor az lehet a feladat, hogy a Tosnak a minereit kell, vagyis a bányászait kell felderíteni és elérni. Na, most ez egy jó kérdés, egyébként tényleg nem tudom, hogy lesznek-e itt egyáltalán mások rajtunk kívül, de azt hiszem, hogy talán valami zerkülönítmény lesz. Erre már nem emlékszek.
Jó. Toljuk akkor. Még a Marin bácsikat. Bunkert azt építek is. Na most ezek gyorsan mozognak, úgyhogy megnézzük, hogy itt mi van, vagy mi nincsen. Aha, zergek. De az a baromi nagy szerencse, hogy ezek gyorsak. Tehát nem tudják elérni őket. Sokkal gyorsabbak, mint a zerglingek. A marinok meg lassabbak. Ki the Brutalisk? Aha. Na, a Brutalisk az egy nagyon aranyos képződmény. Aha, és már itt is vannak a zergek. Jó. Akkor jó gondoltam, vannak zergek a pályán. Az is igaz, hogy talán nem ők lesznek a legnagyobb ellenfél, hanem a láva. Mineral field depleted. És már kiismerült egy-két mineral field. És szerintem akkor én itt a Reaperökkel fogok nyomulni. Ez viszont azt feltételezi, hogy több veszpéngázt kell termelni. Ami talán nem is akkora baj. És 50 másodperc és jön a láva. Akkor itt lesznek a Tosnak a bányászai, és itt lesz lent a Brutalisk. Mineral field depleted. És már kezdenek kimerülni az első bányák. Ez azt jelenti, hogy majd ide kell jönni a következőkben. Warning, warning! Jön a láva. Seismic activity is increasing. Caution is advised. Az biztos. Ha nagyon merész lennék, akkor persze mondanám azt, hogy... Lava surge imminent. Evacuate low ground immediately. hogy akkor maradok itt, de azért ez nem így működik. Már olyan értelemben, hogy csak az utolsó pillanatban vonnám ki őket, de én inkább biztonsági játékos vagyok, úgyhogy semmiképpen nem szeretném megkockáztatni. No! Nem, Reapert nem kell berakni. Mehettek tovább. És akkor jöhetnek a Reaperök. És megnézzük Tosnak a bányászait. Szerintem csak Reapert viszek, mert úgyis gyorsabbak vagytok, mint... Aha. Aha. Egy, kettő, ó, nagyon jó. Ez azt jelenti, hogy kaptunk újabb SCV-ket, és akkor ővelük már, aha, le is lehet jönni, közben úgy itt is megtámadtak, jó, nem baj. Most akkor ezeket itt be lehet gyűjtögetni. Lift off. Ja igen, ez az, hogy föl lehet emelni a terranoknak az egyes épületeit, és akkor ez azért lesz jó, mert akkor mondjuk ide is le tudok szépen ereszkedni, mindjárt könnyebb lesz majd oda menni. Én nagyon azt látom, hogy itt a Reaperök lesznek, akik a zászlós hajó lesznek, és a többieket pedig akkor megtartjuk ilyen egyéb célokra, mint bázisvédelem. Jó, te is jöhetsz, meg te is jöhetsz. Just a reminder, sir. The more minerals we expend on forces, the longer it's going to take to reach our goal. Try to be economical. Ó, ja. Rám szólt, hogy legyek gazdaságos. Na? Gyere. Ide. Te meg ide.
Aha, talált új mineral fieldeket. Jó. Upgrade complete. Hol egy medikus? Ezek meg, jó, ezek meg a warpigek. Jó, ők itt maradhatnak bázist védeni, és akkor a Reaperökkel majd megindulok. Mindjárt. Bő 2 perc, és megint jön a láva. Talán innét már nem fognak támadni, de azért ebben nem lehetek 100%-ig biztos. Meg abban sem, hogy ide nem fognak támadni. Úgyhogy itt majd valamit ki kell találni. Úgyhogy fogjuk ezeket megvédeni. Jó. Meg vagyunk? Meg vagyunk. Mehetünk. A kis siserehad. Itt is vannak mineral fieldek. Ez jó, mert akkor ide is lehet jönni. Sőt, lehet egyébként, hogy az lenne jobb, hogyha ott termelnénk. Illetve az lenne még a jó, hogyha találnánk újabb lerakatokat. Aha. SCVs are under attack. Aha. Ó, hogy fulladná meg. Ezt tudtam, annyira tudtam. Na gyerekek, menjetek át ide, de nagyon gyorsan. Mert ennek nagyon-nagyon nem lesz jó vége. Jó. Nem kell lesz ide. Javítsátok meg. És... kell a Warpig, az mehet ide be. A 2 Marauder is. Ezek itt meg fogják ezeket védeni. Igazából még egy utolsóra kimehettek, de aztán annyi. És 30 másodpercet, amikor elkongatja, akkor elkezdem visszahívni ezeket. Seismic activity is increasing. Caution is advised. 3 figyelmeztetést is kapunk, de van egy SCV, ami így is elég hülye ahhoz, hogy kimenjen. Hát nem hülye, csak én nem hívtam vissza. Alert. Lava surge imminent. Evacuate low ground immediately. Ja. Hát ez eléggé följön idáig a Cautionig. Kicsit hasonló ennek a pályának a jellege, bár az nem lávás pálya szokott lenni, de mondjuk egy kicsit van egy olyan játék, hogy Surviving the Aftermath, szintén paradoxos játék, ahol egy ilyen túlélő világban kell helyt állnunk. Most erről nekem az jutott eszembe, erről a lávás balhéról. Oké, gyertek, termeljetek. Meg különben nem lesz belőlünk semmi se. Aha. Az a borzasztó nagy szerencse. Aha. Ez egy lövés. Hát ez már itt nem annyira. Ide már majd valami keményebb erő kell. És nem is biztos, hogy itt kell majd nekünk ezt a brutaliskot megtalálni. Aha. Hanem elvileg talán erről is be lehet jönni. Szerintem a Reaperök be tudnak jönni. Jó. Van olyan SCV, ami unatkozik? Hű! Meg az anyád. Hát annak ott annyi. Nem baj. Kapol a pofádra. Így szépen. Termeljetek tovább. Ha már így jártunk. Itt 2 Marauder. Itt a barrakok már fura föl vannak töltve. Ide talán nem építek barrakot, mert ezt innét is tudjuk védeni.
Itt vannak a jó kis veszpéngázok. És így tovább. Akkor ez lehet, hogy két elkülönített zergbázis. Aha, itt van ez a rohadék. De úgy tűnik, hogy... szegény megint medikust használjuk izérek. Aha. Ó, viszont hogyha ki tudnám csalni, bár még sok van a láváig. Jó, ez ennyi volt. Ennyike. Na, ez könnyebb volt, mint számítottam. És nem mellesleg a sok-sok finom nyersanyag. Ez a lassú volt, de hogyha odaért, akkor azért volt belőle baj. Nagyon szeretem a Reaper-öket. Ide szerintem már viszont majd egy ilyen Marauder különítménnyel fogok menni. Mondjuk ez tényleg nem arról szól ez a játék, hogy nagyon költse az ember a krediteit, meg a rendelkezésre álló keretet, mert ahogyan Mr. Raynor is mondta, annál lassabban fog kialakulni, annál lassabban érjük el a győzelmet. Na, próbáljuk meg. Jó. Oké. Nem para. Szépen sikerült szép csapni. Mert hogy van nekik ilyen kis bombájuk, amik viszont az épületek ellen hatékonyak. Szóval ez egy sokoldalú egység. Ó, és még jönnek. Haha. Tök jó. Na, most aztán kaptok a szájatok szélére. Ja, ezek csak ilyen kis apróságok, de bosszantó apróságok. Jó, még ezt itt Mineral field. Our SCVs are under takarítjuk. És már lassan félúton vagyunk. És a pite az melegszik. Gyertek fölfele. Szerintem ők is vissza fognak érni, bár igazából, de most ez egy jó kérdés, hogy a láva vajon oda is bejön-e az zergbázisra, szerintem oda nem talán. lava surge imminent. Evacuate low ground immediately. Egyébként van Coop matchben is egy ilyen, ahol ezzel a lávával kell szórakozni. Aha, akkor az egykori zergbázis oda nem jön föl. Jó. Ez jó, hogy a Reaper-ökkel is ezt el tudtok intézni. All clear. It is now safe to proceed with mining operations. Mehet tovább a termelés, gyerekek. Mert már szinte félúton vagyunk. Annyi, hogy még egy supply depotot azt tolhatnánk, mert szeretnék még Reaper-t. Úgy tűnik, hogy itt a Reaper-ök el tudják vinni az egészet a hátukon. Aha, óóóó! Aha, már itt jönnek is. Akkor innentől kezdve gondolom keményebben fognak támadni. Mert miért is ne? Yeah, baby, done. Aha. Aha. Még ott van egy kis tos. Csak közben meg ez a torony is elkezdett tosogatni. Nesze. Az ott a tied. Úgy, aha. Kincstár. Dagobert bácsi.
Még úgy is megéri, hogy 1-2-ből hulladék lesz. Na jó, de az nem kéne pazarolni. Úgy. Na. Úgy. Mineral field depleted. 3 perc. Jó, 3 perc. Mineral field Igen. depleted. Ezeket a kis... Nem tudják lőni a légi egységeket. A Reaperök. Na azért mindent ők sem tudnak. Itt van még egy Mineral Field. Lehet erre már nem is lesz szükség. Most nagyon optimista vagyok. Aztán aki meg megmarad, akkor majd amikor jön a láva. Oh! Na, most itt 2-t is múlt időbe tettek. Mineral field depleted. Jó, töltsük fel a készletet. Amondó vagyok. Doing well there, Mr. Rayner. We got traces of more minerals over on the other side of the canyon. I'm listening. Mondjuk az, hogy nem lenne elég mineral, az a veszély nem fenyeget. Mineral field depleted. Meg bőségesen van, szerencsére, ezekből a plusz anyagokból is. Mármint ezekből a plusz nyersanyagokból, és úgy látom, hogy még ott is. Most már tud ez ütemesen működni. 1 perc és megint jön az újabb láva folyam. Our SCVs are under attack. Na, de előtte még sok szeretettel. Hát igazából most már még kimehettek, de már nincsen annyira értelme talán a dolognak. Aha, akkor ide mentek vissza ezek szerint a Reaperök. Kb. Majdnem a teljes különítmény. Jó. Seismic activity is increasing. Caution is advised. Na, az meg lesz a caution. Jó, Engineering Bay-ben minden fúra felfejlesztve. Mindenki evakuálva biztonságos területre. És igazából az egész nem tart sokáig, tehát egy 15 másodperc talán, de aki ott van, az hamura sül. Jó. All clear. It is now safe to proceed with mining. All clear. Még ide Mineral field depleted. jöhet egy ilyen különítmény, és akkor az összes Reaper, úgy mindenki, hol a medikus? Ti is menjetek, ne lazsáljatok. Ebben egyébként csak az a macera, hogy utána mindig újra be kell őket rakni a műszakba. Kéne egy olyat építeni, ahol egyszerre 2 tudunk, de... Igen.
Ja, itt van egy... Itt volt ez a pontos megfogalmazás, itt volt, de már nincs. Jó, induljunk el ennyivel. Aztán meglátjuk. Mineral field depleted. Itt van még egy zergbázis. Közben persze egyre távolabbi területekre kell... Na. Ezt valahogy kicentiztük, hogy egyszerre. Ez nem annyira jó, mert mutaliszkok ellen nem tudunk mit csinálni. És ráadásul elég gyorsak is. Viszont valószínű, hogy a mutaliszk az úgyis támadni fog, úgyhogy... Akkor talán menjünk ide délre inkább, próbálkozzunk ott. Vagy vihetek egy-két ilyen egyéb katonát, na ez kimerült. Jó, hát nem annyira jó. Viszont itt még van. Jó, szerintem itt nem lesz olyan nagy probléma, hogy nagyon távoli vidékekre kéne elmenni, csak okosan kell felhasználni a rendelkezésre álló erőforrásokat. Addig királykodnak ezek, amíg nincsen valami légi egység, mert hát azokkal szemben sajnos tehetetlenek. Viszont jöttek még újabb haverok. Na, a Vespene gázok is. Na! Jó, ezzel átléptük a 6000-et. Na. Viszont mi is pusztultunk elég rendesen. Ugye már egyre nehezebb megszerezni ezeket a kis aranytartalékokat. Igen? Nesze. Neked is nesze. Hú, ezek de idegesítőek. Ráadásul alig látom őket. Aha. Ha megint itt barátkozni akarnak. Én nem akarok. Csapjátok őket szét, gyerekek. Köszi. Ne lassan megy. Jó, hoppá, hoppá csak. Hoppá csak. Almost done. Azaz, few more minerals. Na várjál. Na most nagyon bátrak leszünk. Kíváncsi vagyok, hogy ezt ellepi a láva. Na, gyere, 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 gyere! Gyere, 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 életem, gyere, gyere, mert... és ott még ott hagytam. De ezek meg megmaradtak. Akkor ezeket viszont nem kellett volna visszahozni. Max azért, hogy a medic az gyógyíthasson. Hát ez roller. Szopó roller, de mondjuk nem akkora. Csak azért mégis. Csak azért na. Nem baj. 1000-rel vagyunk. Vissza. És itt még van egy-két dolog. Ez már a zsebünkben van. Házi feladat.
Az különösen. És még mindig van, annak ellenére, hogy már itt szétcsaptunk majdnem mindenkit. Jó. Oké, ott még van egy pár cucc. Ezt mindig elfelejtem. Igen. Igazából ez egy elég kiterjedt zergbázis. Jaj. A hülyeség, ha fájna, akkor üvöltenék. Jó. Megvagytok. 1, 2, 3, 4. Még ez. Pang! És ennyi. Sikerült. És akkor most minél gyorsabban menjünk innét, mert úgy tűnik, hogy azért mégiscsak az ergek vannak többen. De úgy tűnik, hogy sikerült ezt is megnyernünk. Rendben, akkor én megköszönöm nektek a mai napi szíves figyelmeteket. Köszönöm mindenkinek, aki velem volt a Twitchen, ez a YouTube csatornámon is elérhető, majd ez a pénteki kis játék, Andrew City Life. Érdemes megnézni, most már 86 darab videó van fönn a gazdasági, illetve a stratégiai játékokból. Mai nap pénteken vagyunk, ez majd vasárnap fog megjelenni a YouTube csatornán, pénteken még meg fog jelenni egy rövidebb Warcraft 2 tartalom, most azért rövidebb, mert ez egy ilyen kis száguldós mocsaras játék volt, a mocsáron át kellett száguldani, és körülbelül fél óra alatt sikerült teljesíteni, hétfőre pedig már be van készítve az új City Skylines 2 tartalom, és jövő héten 2 City Skylines 2 tartalmat is fogtok kapni. Bővebben majd erről a hétfői napon fogok beszélni. Akkor mindenkinek köszönöm szépen a figyelmet, kellemes szép délutánt, jó ivászatot péntekre, hogyha lesz, nekem lesz, és akkor találkozunk jövő héten, pénteken. És akkor én kijelentkezek, és ezt nem is kell elmenteni, ugye? Ezt nem kell elmenteni, mert elmenti magától. Úgyhogy akkor mindenkinek köszönöm szépen, és akkor 1-2 hét múlva innét fogjuk folytatni, a jövő héten pénteken pedig egy meglepetési játékkal fogok jelentkezni. Sziasztok!